figyeljünk arra, hogy megfelelően hidratáltak maradjunk. Az egészséges, jól működő szervezet alapfeltétele a friss víz, vagy ha ezt nem tudja beszerezni, a kaktuszból facsa, is megteszi. A megnyerés azonban elég fáradtságos lehet, így figyelmeztetjük, mindig legyen bekészítve megfelelő mennyiségű folyadék az ilyen esetekre. Híreket mondunk. A hosszú út menti házakban rendszeresek a fosztogatások, és noha zömük lakhatatlanná vált a katasztrófa után, illetve üres, ennek ellenére megkérjük túlélőinket, hogy a számukra csak igazán szükséges dolgokat vigyék el, hisz más arra járóknak is szüksége lehet az ön által hátrahagyott tárgyakra. De legyen szó akár ételről, ha úgy érzi, már elegendő tartaléka van, ne pakoljon el további élelmiszert egy másik arra járó életét is megbünteti ezzel. További híreink. Továbbra sem tudják tudósaink, mi okozta a katasztrófát, amely 1979-ben tette többé-kevésbé lakhatatlanná a bolygónkat. Tudósaink egyetértenek viszont abban, hogy a mérési eredmények szerint elméletben létezik egy olyan időség, ahol a Földdel mindez nem történt meg. Ezen mérési eredmények tanulmányozása jelenleg is folyamatban van, azonban azt sajnos nem tudjuk, mit jelenthet ez ránk az úgynevezett félresiklott verziójú időség túlélőire nézve, valamint, hogy valaha kapcsolatba léphetünk-e az úgynevezett normál állapotban élőkkel. A kutatók szerint legalábbis feltételezhető, hogy a másik időség lehet a természetes irányvonala az időnek, tekintve, hogy a velünk történt események igencsak negatívak, az éhezés, a halálozások és egyéb dolgok mellett például az idő pontos mérését sem tudjuk megoldani. Az órák zöme nem jár jól, akárcsak mintha láthatatlan ujjak pörgetnék a mutatókat. Hölgyeim és uraim, bemondjuk a pontos időt. Normál esetben itt mondanák be a pontos időt, de ez esetben szintén nem tudjuk ezt megtenni a fent említett okok miatt. A megmaradt kétes képesítésű mutatóink szerint valamikor 1988 környékén járhatunk, de ebben sem lehetünk biztosak, mert bár dacára annak, hogy a nap mozgása, illetve a földünk forgása kielégítő, mondhatni nem igen tér el a régen megszokottól, konkrétan az időmérő eszközeink a bolondját járatják velünk. A figyelmüket most viszont megköszönjük, vigyázzanak magukra és egymásra, a Mátyás Király rádiót hallották, Magyarország maradékának egyetlen, igaz rádióját.
szüksége van a megfelelő mennyiségű és minőségű bevitt táplálékra. Mi itt, a Malac Apokalipszis szalonnagyárban készítjük a világ legegészségesebb ételét, a szalonnát. A szalonnáink nagyok, strapabíróak, ellenállnak esőnek, szélnek, de még a nukleáris sugárzás hatására sem romlanak meg. Sokan láthatták a szalonnáinkat útjuk során, ami nem is csoda, naponta 1000 malacot vágunk le, némelyeknek 2 feje van, némelyiknek viszont csak 1 feje és 2 teste. Ez teszi lehetővé számunkra a megfelelő mennyiségű szalonna előállítását. Ne feledjen, ha éhes